Szia, várjatok, tehát megégettem a kajával, és most fogja a Mark leamputálni és sebet, de csak ezt a nagyot igazolj, azt is. Az egészet átszúrjuk, ne parázd. Ez nem ennyire vicces ám. Komolyságot kérek. Ó, aki fogja le? Armand, gyere. Én nem merek oda nézni, úgy szúrom. Dani, ne nézz! Á, nekem fáj. Nem is fáj. Hát ez lószar, mama. Mondtam, hogy szúrj. Gyere ki! Átvezettek rajta egy szín. Márk, szar! Adok egy csomag ropit, aki lenyalja a szélnál. Dani, azt tudja, Nem kell a áthúzni. szérna végén egy csomó van. Úristen, nem már Márk, ez... Hagyd már! Nem tudom nézni magam, csak segítség, lehúgy az a fa! Nincs valami steril, Benne két kis lasszi. Nézd már! Ezek nélkül édes fiam, képtelenség. Mit fizettek, hogyha lenyalom? De várj, a célra nem volt fertőtlen. Dehogy nem, most előtte köptem. Ezt valószínűleg kiszúrtam, meg kiízélgetem, és... Barbie, Laziává. A Rubik kockához nagy Szerinted hozzáérjen. ezt kiveszi fel videóra? Tessék, lefertőtleníteni. Gyerekek, nem nyújj már bele a koszos kezeddel! Nem koszosok ez a Nézd meg. meg a körmét, Jó van, megütöttük a kertészünket. Dani, valamit? De nem jött ki, mi nyomogasd ki, zsekivel vagy valami. Tiszta csoki torta. Valami hozzáfűzni való? Jutókornak. Sokkal jobb, mint a... mint a pacapörkölt. Nem jobb. Dehogy is. Hú, Dani! De örülök egyébként, hogy túl vagyunk rajta. Ez egy világhíres videó lesz. És első műtőtem volt. Köszönöm, Mark. És you are welcome. És ez így marad.